Épp 100 éve az Est-újság mozgófilmes melléklettel kezdte gyarapítani profilját. 1918 őszétől a következő év tavaszáig minden héten a lapban megjelenő cikkekhez készítettek mozgóképes híranyagot. Ezt a sorozatot váltotta fel 19 tavaszán a Vörös Riport film, amely már a Tanácsköztársaság híradója volt, és amely annak bukásáig tartott. A híradók kameranegatívját és kópiáit a Tanácsköztársaság leverése után a rendőrség elkobozta és bűnjelként őrizte. Így maradt fenn hiánytalanul csaknem egy évnyi filmkrónika, amelyet most a Magyar Nemzeti Filmarchívum digitalizál, hogy legérdekesebb riportjai alapján hétről hétre megmutathassa, hogyan éltek a magyarok 100 évvel ezelőtt. Száz éve a főváros közegészségügyi osztályának vezetősége elrendelte, hogy az Új Szent János Kórház elmeosztálya és a Weiss-Manfréd féle villatelep önálló kórházként egyesüljön. A megfelelő berendezéssel ellátott új intézmény Fővárosi Ideg- és Elmekórház néven 1919. április 16-án nyitotta meg kapuit, kórtermeiben akkorra már több beteg is elhelyezést nyert. Az új kórház vezetője Hudavernik Károly elmegyógyász főorvos lett, akit a szervezési munkákkal is megbíztak. A proletár diktatúra nagy hangsúlyt fektetett a propagandára, melyhez remek eszköznek bizonyult a hetente jelentkező mozgóképes riportújság, a Vörös Riport film is. A híradó számára készült beszámoló éles ellentétbe állítva mutatta be, hogy milyen nyomorúságos körülmények közt éltek eddig a szegény munkás családok, és milyen fényűző otthonokban, sőt, kélylakásokban éltek a burzsóák. Az összehasonlító felvételek közül ez utóbbi sajnos nem maradt ránk. A főváros lakossága a háború idején ugrásszerűen megnövekedett. A lakásinség miatt több százezer munkás maradt hajlék nélkül, a szerencsésebbek pedig a felvételen is látható földszintes, szűkudvaros bérházakban, bérkaszárnyákban húzták meg magukat. Többgyermekes családok sokszor generációk éltek egyetlen szobából álló lakásokban. Az agyonzsúfolt, egészségtelen tömeglakásokban a különféle betegségek gyorsan terjedtek, a tuberkulózis és egyéb járványok is itt szedték első áldozataikat, főképp a gyermekek között. A Kereskedelemügyi Népbiztosság új lakások építését ígérte, hogy megoldja a budapesti lakáshiány régóta fennálló problémáját. Ám az építőanyagok hiánya késleltette a megvalósítást. Átmeneti megoldásként a Mária Valéria telepen felállított barakkórház épületeit kezdték szükséglakásokká átalakítani. Az új rendszer programja szerint nem csak jobb lakáskörülmények, hanem olyan lehetőségek is megillették a munkások gyerekeit, melyekben eddig nem részesülhettek. Ennek köszönhetően megalakult a Munkások Gyermekszínháza, mely április 19-én szombaton délután 4:03-tól tartotta bemutató előadását a Fővárosi Orfeumban. Rövid darabok, táncos jelenetek, majd egy báránykákról szóló mesejáték követték egymást. A mesematinén a Munkások Gyermekbarát Egyesületének csoportjai mintegy 1100 gyerek vett részt. Ettől kezdve a heti 4 előadás mindegyikére más és más gyerekcsoport kapott meghívást. De nem csak az egészséges gyerekek szórakoztatásáról gondoskodtak azon a héten. A közoktatásügyi népbiztos intézkedésére a főváros összes gyermekkórházában és gyermekintézetében neves előadók tartottak ingyen mesedélutánokat. A kor legnépszerűbb rajzolóművészei és karikatúristái készítettek az elhangzó mesékhez illusztrációkat. A Bródi Adél gyermekkórházban, mely ekkoriban a Szabolcs utcai közkórház része lett, minden délután más mesemondó tartott előadást. Április 20-án vasárnap Szigeti József színész mesélt a gyerekeknek. Ugyanezen a délutánon, húsvét vasárnap a Népligetben toborzó ünnepséget rendeztek a 2 héttel korábban megtartott Vörös toborzónap sikerén felbuzdulva.
Délután 3:30 hatalmas tömeg gyűlt össze a ligetben, ahol a Vörös Hadsereg egyik zenekara, a Marseillaise-t játszotta. A tér közepén felállított színpadon a Víg Színház népszerű művésznője, Gótné Kertész Ella, Ady Endre fölszállott a Páva című versét szavalta el. Acél Ilona, a Nemzeti Színház színésznője, Csató Kálmán író felesége, Somlyó Zoltán verseit és Ady Magyar Jakobinus dala című versét adta elő. Több színpadon egyszerre zajlott a műsor. Színészek szavaltak, dalárdák forradalmi szerzeményeket adtak elő. A munkás- és katonatanács megbízottjai pedig lelkesítő toborzó beszédekben szólították fel a megjelenteket a munkásuralom fegyveres védelmére. A Népliget területén 6 helyen állítottak fel toborzó bizottságot. Ezekhez járulhattak azok, akik az új jelszó, a veszélyben a forradalom hatására csatlakozni kívántak a Vörös Hadsereghez. A beszámolók szerint a toborzás várakozáson felüli eredménnyel végződött. Ezzel egy időben a Nemzetközi Szocialisták Szövetsége az Országház előtti téren nagy gyűlést tartott a világ különböző nemzetiségű proletárjai számára. A kormányképviselőin kívül a délvidéki direktórium küldöttei, valamint a székelyek mondtak magyar nyelvű beszédet, a többi nemzet képviselői a saját nyelvükön szóltak a gyűlés résztvevőihez. Tiltakozásuknak adtak hangot a román bojárhordáknak a Magyar-Szovjet Köztársaság ellen intézett rablótámadása miatt, és felszólították a világ összes proletárját, hogy minden harci eszközt teremtsenek elő a fenyegető veszély elhárítására.